Volt egyszer egy király, és annak három szép leánya. Egyszer, mikor a vásárra ment, kérdezte a leányaitól: na, mit hozzak nektek? Azt mondta a legidősebb: hozz nekem, édesapám, aranyruhát. Azt mondta a középső: nekem pedig ezüstruhát. Hát neked mit hozzak? Kérdezte a legkisebbiket. Nekem, édesapám, szóló szőlőt, mosolygóalmát, s csengő barackot. Csóvágatta a fejét a király. Ha van ilyen a világon, majd hozok én neked, leányom. Elment a király a vásárra, s vett is mindjárt aranyruhát a legidősebb leányának, ezüstöt a középsőnek, de szóló szőlőt, mosolygó almát és csengő barackot nem talált. Búsult a király, hogy éppen a legkedvesebb leányának nem teljesítheti a kívánságát. Ahogy így búsult, nagyot zökken a hintaja, s úgy megragadt a sárban, hogy a paripák meg sem tudtak mozdulni. Mérgelődött a király. A paripái máskor kis híja volt, hogy elrúgták a csillagot az égből. Nosza, emberekért küldött a faluba, szaladt is a falu népe lovastul, ökröstül, kutyástul, macskástul, annak hírére, hogy elakadt a király hintaja. De bizony hiába, meg sem tudták mozdítani a hintót. Egyszerre csak oda sompolyodik egy disznó. Röf, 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 felséges királyom, add nekem a legkisebb leányodat, s egyszeriben kiszabadítlak lovastól, hintostól, mindenestől. Szeme szája elállt a királynak a nagy árnyékodástól. De mit gondolt, mit nem, azt mondta: itt a kezem, nem disznó láb, ha kiszabadítasz, neked adom a legkisebb leányomat. A disznónak sem kellett több. Az orrát bedugta a kerékfentők közé, egyet lódított a kerék, és azzal hopp, csak úgy kirepült a kocsi a sárból. Nekiramodtak a paripák, és egy pillantásra hazarepítették a királyt. Ahogy hazaért, elészette az aranyruhát, ezüstruhát, s átadta a két idősebb leányának. A legkisebb leánynak azt mondta nagy búsan: látod, látod, leányom, miért nem kívántál te is ruhát? Mert szóló szőlőt, mosolygó almát, s csengő barackot nem találtam az egész vásárban. De még jó kereken ki sem mondá, ezt hallja, hogy jön a disznó nagy röfögéssel, kinéz az ablakon, s hát látja, hogy a beste állatja még taligát is hozott magával. Röf, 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 felséges királyom, eljöttem a leányodért, küld le, hadd viszem a taligámon. Megállj, gondolta magában a király, majd küldök én neked leányt. Nagy hirtelen felöltöztettek egy paraszt leány szép aranyos ruhába, s leküldték a disznónak. De hiszen nem volt ez egy van feje lágyára esett disznó, felröfögött a királynak: röf, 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 ez nem a te leányod. Hé, még csak most bánta meg igazán a király, hogy kezet adott egy koszos disznónak. Hát még a kicsi király kisasszony úgy sírt, úgy jajgatott, hogy zengett belé a palota. Édes leányom, neki ígértelek, menned kell. Hanem közben megint gondolt egyet a király. Felöltöztette a leányát rongyos, piszkos ruhába, s úgy küldötte le. A disznó, mikor meglátta a király kisasszonyt, majd kiugrott a bőréből nagy örömében, felkapta a leányt, szépen a taligára ültette, s vitte nagy röfögéssel. Ne sírj, király kisasszony, jó dolgod lesz nálam, mindjárt otthon leszünk. De még csak akkor vette elje a sírás igazán a leány, mikor a disznó megállott egy ól előtt, abba bevezette, ott a piszkos szalmára leültette. Röf, röf, ez az én házam, megkínált a kukoricával. Röf, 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 egyél, király kisasszony, de az csak sírt,
sírt, s addig sírt, míg az álom el nem nyomta. Aludt, aludt a király kisasszony, s másnap délig fel sem ébredett. Déli harangszóra kinyitja a szemét, s hát, lásd csodát, majd megvakul a szertelen ragyogástól. Disznóban feküdtes ihol palotában ébredett fel. Egy sereg leány szaladott az ágyhoz, hoztak neki szebbnél szebb ruhákat, s felöltöztették módosan. Aztán bevezették a szomszéd szobába, hát ott ül a terített asztalnál egy dali szép ifjú, s mondá néki, ülj le ide bátran, tied itt minden, amit a szemed lát. Tied vagyok én is, ha meg nem vetsz engem. Hát te ki vagy, s mi vagy? Kérdezte a leány. Majd elmondom neked, gyere most a kertbe. Szépen a karjára vette a király kisasszonyt, s lementek a kertbe. S hát elejébe hajlik egy kis szőlőtőke, s szólnak a fürtyei. Szakíts le, szép király kisasszony! Mentek tovább, hát egy almafáról oly szépen mosolyognak le rá a pici piros almák. Látod, itt van a mosolygó alma is, mondta az ifjú. Tovább mentek. Mi cseng olyan szépen? Csengő barack, amit te kívántál. Itt maradsz-e mostan? Lész-e felesége? Király kisasszony nyakába borult a szép ifjúnak. Itt maradok bizén, ásó kapa, s a nagy harang válasszon el tőled. Az ifjú ezután elbeszélte neki, hogy ő királyfi volt, de egy gonosz tündér disznónak varázsolta, s azzal átkozta meg, hogy mindaddig az maradjon, míg nem akad egy leány, aki szóló szőlőt, mosolygó almát s csengő barackot nem kíván. Még aznap hírül adták a király kisasszony apjának, hogy csak jöjjön egész udvarával a lakodalomra. De bezzeg, csaptak is 7 országra szóló lakodalmat. Még ma is élnek, ha meg nem haltak.